Szerintem mindenki eredeti és egyedi akar lenni. Én is a mindenki vagyok. De néha azt gondolom, hogy nem létezik olyan, hogy személyiség, mert mindannyiunkat csak is a környezetünk formált azzá, akik vagyunk. A személyiségünk nem mi vagyunk, az csak valami, ami ránk ragadt. Olyanok vagyunk, mint azok az ijesztő orosz babák, amiknek a belsőjében még több ijesztő orosz baba van. Matrióska babák vagyunk. Szedjünk szét például engem. Ez van legkívül. Így nézek ki. Meg néha így. De általában így. Ez az anya egy elég feltűnő. Egyszer egy bácsi azt mondta nekem, hogy nyitva van a harmadik szemem. És hogy ez egy jel. Mondom, remélem jó jel. Erre elsétált. Nem sokkal a felszín alatt vannak azok a dolgok, amikből a gondolataimat és a véleményeimet készítem. Ez a könyvek, filmek, zenék, városok, hegyek és nagy emberek rétege. Ez alatt ott vannak a barátaim. Bennem van mindenki, akivel valaha találkoztam. Az összes beszélgetés. Mindenki, akit valaha szerettem. Mindenki, aki megbántott, vagy akit én bántottam meg. Folyamatosan formálnak engem, vagy leginkább egymást formáljuk. Utánuk következik a nővérem, a szüleim, az elvek, amikkel felnőttem. Az, hogy egyszer pünkösdi királylány voltam az oviban. Az, hogy hisztis voltam és akaratos, és az, hogy ezt valahogy kinőttem, vagy csak átalakult valami mássá, de nem tudom, hogy mivé. Ha az utolsó réteget is lefejtem, akkor ami marad, az nem tudom, hogy kicsoda. Talán a tudatom, a titkaim, a vágyaim, talán a gyerek bennem. Nem írható le tulajdonságokkal, mert azok csak annyit jelentenek, hogy hogyan reagálunk bizonyos helyzetekre. Nem tudom megnevezni vagy jellemezni, de ez az a részem, ami leginkább meghatároz. Ez az a részem, amit rajtam kívül soha senki nem fog ismerni, mert az emberi kommunikáció eszközei végesek, és mások csak annyit látnak belőlünk, amennyit engedünk nekik. Én viszont próbálok mindig visszatérni hozzá. Elmesélem neki, hogy mi van velem. Megvitatjuk az életemet. Van, hogy egyetértünk, van, hogy nem. Van, hogy eltávolodok tőle, amikor a rétegek összefolynak, vagy érkezik egy új. De addig, amíg ide vissza tudok térni, addig azt hiszem, hogy meg leszek.